Esküszöm, hogy az igazat, csak is az igazat fogom vallani. Esküszöm, hogy az igazat, csak is az igazat fogom vallani. A vád gyilkosság. Agyonlőttem a férjemet, Pierre Tissot. A revolvert én vettem, én lőttem le. Nem volt véletlen szerencsétlensége, hogy a védőm állítja. Tudtam, mit csinálok, tökéletesen tiszta volt a fejem. Mondja el, hogyan történt? Én már mindent elmondtam. A rendőrségen és az ügyészségen. Tehát? Most sem mondhatok mást. Megérkeztünk Saint-Raphaelbe, ott akartuk tölteni a szabadságunkat. Grasse-ból június 14-én utaztunk el, és estefele érkeztünk Saint-Raphaelbe. Önök Grasse-ban laktak? 30 évig ott volt a férjemnek bútorüzeme. Tehát megérkeztünk Saint-Raphaelbe, megszálltunk egy hotelben, Hotel de Post, így hívják. A szobát a férjem egy héttel előbb rendelte meg, és aztán megtörtént, amit önök már régóta tudnak. Ha ezek itt folyton fényképeznek, nem folytatom. A sajtó fotósai hagyják el a termet. Köszönöm. Agyonlőttem a férjemet, és mit kell itt még tisztázni? Ítéljenek el, fejezzék be. Az ügy, ahogy önök mondják, világos. A revolvert én vettem június 15-én délután, és agyonlőttem a férjemet előre megfontolt szándékkal. Ez ugye a pontos kifejezés. Soha meg nem értik, hogy miért öltem meg az uramat. Nem is kívánom, csak egyet. Fejezzék be végre. Ítéljenek el. Megalázód, elviselhetetlen, mindig ugyanazokra a kérdésekre felelnén. Elég volt, nem bírom. Miért érdekli önöket, hogy miért tettem? Hiába mondanám el, úgysem értenék. Önök férfiak, hát hogy értenék meg? A férjem még az utolsó pillanatban sem értette meg, és hitte el, hogy lelövöm. Ítéljenek el gyorsan, most rögtön. Semmi értelme, hogy elmondjam, miért öltem meg június 15-én délután a hotelszobában. Köszönöm, legyen. Kérem a vád képviselőjét. Tisztelt bíróság, egyszerű eset ez. Indokai ugyan nem tisztázottak, de könnyű következtetnünk. A vádlott öregedni kezdett, a férje menekült, megcsalta. Ki nem ismeri a férfiak lélektanát? A vádlott egyre féltékenyebb... Ez nem igaz. Kérem, ne szóljon közbe. De amikor nem igaz, nem igaz, nem igaz... Én is kérem védencemet. Nyugodjék de, meg. De amikor nem igaz, amit az ügyész úr mond. Üljön vissza. Kifáradt. Igen. Fáradt vagyok. Nagyon-nagyon fáradt. Miért lettem volna féltékeny? Aki ilyesmit állít, az rágalmaz. Védekeznem csak szabad. Kérem a bíróság elnökének engedélyét, hogy kérdéseket tehessék. A védelem tiltakozik. Tessék, államügyész úr. A férje fiatalabb volt önnél? Igen. 12 évvel. 32 voltam, amikor összeházasodtunk. Hallgasson, ügyész úr, tudom, mit akar mondani. Hogy az öregedés pánikja, a végső kapuzárás. Ezt akarta mondani, ugye? Amikor megkérte a kezemet, én valósággal könyörögtem. 12 évvel vagyok idősebb, ha te 30 vagy, mondtam, és Pierre mosolygott, te már 42. Ha te 50, és Pierre akkor is mosolygott, megölelt, megcsókolt, te már 62. Pierre, te még fiatal férfi leszel, amikor én már egy öreg asszony. Szeretlek. Ennyit felelt, és összeházasodtunk. És maga szerette? Persze. Ezt a kérdést ne haragudjék, de különben miért lettem volna felesége? Szerettem. Szeretett és hűséges volt hozzám. Biztos-e? Biztos. És ha megcsalt volna, ha? Soha észre nem veszi, tudom, hogy megcsalt, hogy hűtlen. Agyonlőttem. Elégedjenek meg ennyivel. Odahaza Grasse-ban még eszembe se jutott. Nem én akartam. Pierre akart Saint-Raphaelbe utazni. És ha tudom, hogy a Hotel de Postban foglal szobát, akkor azt mondom, menj egyedül. És miért?
mert ott ismerkedtünk meg. Abban a hotelban. Március... Nem, nem. Február volt, amikor először említetted, töltsük a nyarat Szent Rafaelbe. Először el sem tudtam képzelni, hogy mi jutatta eszébe Szent Rafaelt, és miért akar engem is magával vinni. De nem szóltam, mert kíváncsi voltam, milyen lehet most Szent Rafael. Megváltozott 30 év alatt. 30 év az rengeteg. Még egy ilyen falu is megváltozik, és újra magam elé idéztem. A horgászboltot is? Nem. Azt se tudom, meg volt-e már akkor, amikor Pierre és én... Nem, nem volt meg. Hogy mi volt a helyén... Amikor elutaztunk Saint-Grasse-ból, akkor nekem még fogalmam sem volt, hogy revolvert vásárolok majd a horgászboltban, mert akkor még nem is sejtettem, ami aztán Szent Rafaelben napnál világosabban... Vagyis, hogy a férje megcsalja. Nem igaz. Nem sejtettem, hogy minden megváltozott. Ezt akartam mondani, csak ezt. Semmi mást. 30 évvel ezelőtt. Én a Hotel de Poste recepciójában dolgoztam. Pierre szobát vett ki a szállóban, valami dolga akadt Szent Rafaelben. Az apja bízta meg intézen el ezt, azt. Akkoriban még élt az apja. Alig, hogy Grasse-ba költöztünk, meghalt. 30 év alatt egyszer sem voltak Szent Rafaelben? Nem. Most először. Mi sosem nyaraltunk együtt. A férjem legszívesebben egyedül utazott. És most? Most miért mentek kettesben? Közölte magával? Semmit. Arra gondoltam, valami történt vele, hogy engem is magával visz, és éppen Szent Rafaelbe, hogy megváltozott. Megváltozott? Az a hosszú 30 esztendő kicsit elidegenedett tőlem. Kicsit. A mi házasságunk se volt jobb vagy rosszabb, mint a többi. Szerettem, és a maga módján biztosan ő is szeretett. Hogy miért vitt el Szent Rafaelbe? Lehet, hogy csak úgy eszébe jutott, de egyet nem tudhatott, hogy mennyi mindent jelentett nekem Szent Rafael. Azt hiszi, hogy asszony ilyesmit elfelejthet? A valóság más volt, csalódott. Talán, de nem azért vettem a revolvert. Minden megváltozott. Minden, minden. És erre ott jöttem rá. Szent Rafaelben. Minden megváltozott, de én bennem. Ezt nem mondhatom el, ez csak én rám tartozik, senki másra. Az a revolver hirtelen jutott az eszébe? Ott ültünk a hotel teraszán. A férjem arra kért, menjek, levegyek egy újságot a szemközti kioszkban. Felkeltem, lementem, megvettem az újságot, és már fordultam, hogy megyek vissza, amikor az horgászbolt. A kirakatában hálók, horgok, zsinórok, és köztük egy revolver. Akkor láttam meg, addig eszembe se jutott, egy horgászbolt és a kirakatában egy revolver. Hát nem furcsa? És egyszerre éreztem, meg kell vennem. Kezemben a pénz. 20 frankot adott az uram. Mindig ő adta a pénzt. Nálam saját pénzem nekem sosem volt. De miért is lett volna? Ha kellett, akkor Pierre, az újság csak néhány szantim, és a kezemben ami megmaradt. És a kirakatban a revolver. Bementem. A kereskedő azt kérdezte, mit kívánok, azt mondtam, a revolvert akarom megvenni. Egy szót sem szólt, kivette a kirakatból a revolvert, megtöltötte, én kértem rá, és ő nem kérdezte, hogy miért, és aztán vettem még egy skatulya golyót. Fizettem, elmentem, odaadtam Pierre-nek a teraszon az újságot, 30 centim maradt a 20 frankból, azt letettem az asztalra. És a férje meg se kérdezte, hol a többi? Dehogy nem. És maga? Ennyi maradt, mert vettem egy revolvert is.
nevetett és megkérdezte, minek nekem egy revolver. Csak. Ennyit mondtam. Hát, mit mondhattam volna mást? Aztán megittam a maradék martinit, és azt mondtam, most elég volt, menjünk fel a szobánkba. És akkor már mindent tudtam. Akkor már döntöttem. Pierre nem értette, miért kell felmennünk, dühös lett, azért velem jött. Alig, hogy a szobánkba értünk, rám kiáltott, elment az eszem, hogy agyon akarom magam lőni, gyűlöli az ilyen kínos jeleneteket, és még mennyi mindennel vádolt, gyanúsított. Én vártam, amíg elhallgatott, aztán én kezdtem el beszélni. Nem önmagamat, Pierre, téged akarlak agyon lőni. És Pierre csak nevetett. Nevetett és nevetett. A revolver még a dobozban volt. Bezártam az ajtót, és azt hittem, hogy talán mégis rájön arra, hogy nem komédiáztam, és azt hittem, hogy amíg háttal állok neki, húztam az időt. Sokáig bajlottam az ajtóretesszel, majd rámugrik és leszerel, de nem. Visszafordulok, és ott áll, és nevet, és a fejét csóválja, és figyeli, ahogy kiveszem a dobozból a revolvert, és azt mondom, vigyázz, Pierre, élesre van töltve. De ő csak állt, és nevetett, és figyelte a revolvert. És azt mondom, vigyázz, Pierre, ez nem vicc. Én már nem trépálok, én elsütöm. De ő csak állt, és nevetett, és nézte a revolvert, de látta, hogy remeg a kezem. És akkor becsuktam a szememet, és másra se vártam, csak verje ki a kezemből azt a revolvert, de nem, állt és nevetett, és nevetett, és aztán egy örökké valóság, vagy még annál is több, hallottam a lövést, és amikor kinyitottam a szememet, akkor... Ennyi elég. És aztán? Aztán... Lementem a borozóba, rendeltem valami italt, a pincér azt mondta, mintha lövést hallott volna, és hogy én nem hallottam-e, de hogy nem feleltem. És megkértem, hogy hívja el a rendőrséget, mert nagyon lőttem a férjemet. Csak ennyit mondtam, a pincér nem kérdezett semmit, látta, hogy nem lenne értelme. És ha elmondom, hogy miért tettem, akkor sem érti meg. Bosszúból lőtte le? Hát értse meg. Agyon lőttem, mert minden megváltozott én bennem. És nem bántam meg, hogy megöltem. Elnök úr, több kérdésem nincs. A védelemi a szó. Tisztelt bíróság! Védencem elmondta, hogyan történt a gyilkosság. Szavainak hitelt kell adnunk. Nyilván így történt. Ezt nekem is el kell fogadnom. De nem helytállóak tettének indokai. Elsősorban az, hogy előre megfontolt. De amikor így volt? Amit Védencem tapintatból elhallgatott. Nem hallgattam el semmit. A tragikus véget ért Pierre Tissot élvetek szoknyavadász. Ebből a védelemből nem kérek. A férjem olyan volt, mint a többi férfi. Se jobb, se rosszabb. Nem azért öltem meg, mert rossz volt hozzám. Amit a mentőtanúk vallottak, az csak feltételezés, és nem a valóság. Hogy hallották, amikor Pierre részegen megvert. Ez kitalálás, mert én soha nem kiáltoztam. Az igaz, hogy gyakran megvert, de akkor még fiatalabbak voltunk, és én nem bántam, mert szerettem. Mert nem a hűsége kellett nekem, Pierre kellett. Mert szerettem. Mit tudják önök, mit jelent az, amikor egy asszony valakit szeret? Ez nem testi vonzalom, egészen más. Ezt egyetlen férfi sem érti meg soha. Ha fiatalabb lennék és vonzó, akkor biztosan sajnálnának. De így egy öreg asszony áll önök előtt, egy ilyen bénasszony, hogyan szerethetett? Pedig azért öltem meg, mert szerettem. De hiszen a tanulók, a körülmények... Egy nappal azelőtt, hogy Saint-Raphaelbe utazt, Saint-Raphael, a Hotel de Poste. Ha vak vagyok, akkor is oda találok. De Pierre nem emlékezett semmire. Láttam rajta, nem emlékezett semmire.
Leültem az ágyra, és csak néztem, figyeltem, hát ha megkérdez, emlékszel-e még? De erre hiába vártam. Amikor aztán végre rám nézett, és látta szememen, hogy várok valamit, csak ennyit kérdezett, mit bámulsz? És akkor tudtam, Pierre nem emlékszik semmire. És akkor határozta el? Nem, még nem, és aztán akkor később este kinültünk vacsora után a hotel teraszán, kettesben, de egy szót sem beszéltünk. Pierre szivarozott, közömbösen nézte alattunk az utcát, a teraszt, mint bármelyik utcát, bármelyik teraszt. Neki csak ennyi volt Saint-Raphael, de nekem ez az utca, ez a terasz. És egyszerre föltámadt bennem az a nap, amikor megismertük egymást. És az évek, amikor olyan hiába akartam gyereket, és a nap, amikor észrevettem, hogy mégsem vártam, reménykedtem hiába, hogy gyerekem lesz. Emlékeztem, eszembe jutott minden, és akkor tehettem én róla? Emlékeimet egyszerre szétzavarta egy fiatal szerelmes pár. Leültek a teraszra, és nekem hallanom kellett, akár akartam, akár nem, ahogy szerelmet vallanak egymásnak, hogy megfogják egymás kezét, ahogy a lány bólint, és ez szétzavarta az emlékeimet. Újra megpróbáltam felidézni magamban azt a 30 év előtti napot, de már nem sikerült. Néztem Pierre-t, ahogy ott ül mellettem, és egyszerre tudtam, hogy már nem szeretem többé. Megijedtem. Hogyan és mikor halt meg bennem ez a szerelem? 30 évig voltam a felesége. Végig gondoltam ezt a 30 esztendőt, hogy amikor meghalt az apja, amikor átvette az üzemet, és kezdettől fogva nem törődött vele, amikor inni kezdett, amikor esténként kimaradt, és csak késő éjszaka jött haza, eleinte kicsit spiccesen, aztán egyre részegebben, amikor azon az éjszakán csak reggel jött haza, és láttam a galérián az elmázolt idegen rúst. És még akkor is szerette? Még akkor is. Sosem próbált vele beszélni? De. De igen, egyszer részegen jött haza, keresett egy üveg pálinkát a tálalóban. Én meg akartam akadályozni, hogy ne igyon többet. Először szép szóval, aztán megfogtam a kezét. Félrelökött elestem. Rosszul estem. Utána 3 hónapig feküdtem a kórházba. Akkor voltam a 6. hónapban a gyerek, persze. Nem maradt életben a gyerekem, és még akkor is szerettem. Nem, ez nem volt testi vonzalom, egyszerűen szerettem. Megvert és szerettem, megcsalt és szerettem. Miért nem akarnak megérteni? Nem gyűlöltem meg, de már többé nem szerettem. És ebben nem tudtam belenyugodni. Ez rosszabb volt. Közömbös lett. Ott az első estén a teraszon elfogott az undor. Egy szobában töltsem az éjszakát ezzel az idegennel, és éjszaka csak azon gyötrődtem, hogyan szabadulhatnék meg attól az elviselhetetlen érzéstől, a közömbösségtől. És Pierre pedig aludt. És nem érzett meg semmit. Először arra gondoltam, hogy elválok, vagy öngyilkos leszek, vagy ott hagyom, de egyik sem megoldás, de ezzel a hazugsággal már mellette maradni se tudtam. Sehova, semmerre, sehogy. Aztán másnap, amikor megláttam a kirakatban a revolvert, meg kellett vennem. Nem hazudhattam tovább. Ha mellette maradok, azt hiszi, még szeretem, pedig már nem szerettem.
Megölte a szerelmet, úgy, hogy még csak gyűlölni se tudtam. Meg kellett ölnöm. Az igazság kedvéért, a szerelmem kedvéért meg kellett ölnöm Pierre-t, hogy ismét úgy szerethessem, mint amikor Saint-Raphaël-ben éltünk, a Hotel de Poste recepciójában dolgoztam, meg kellett ölnöm Pierre-t. És most újra szerethetem. Újra fogom szeretni.